A te orvosod mit javasolt? Mivel tudod lehetőleg hatékonyan kezelni a fibromialgia betegségedet? Mivel tudod javítani az állapotodat? Előkerestem, hogy én milyen útravalót kaptam a klinikán, amikor kiengedtek a fibromialgia diagnózisával. Az egyik javaslat az volt, hogy ha lehet, akkor fizioterápiára járjak, amit egyébként már azelőtt is megtettem, hogy a diagnózis megtörtént volna, és semmit nem segített. Járjak pszichoterápiára is, hogy megtanuljak együtt élni a fájdalmaimmal és az egyéb tüneteimmel. Hogyha a fájdalmaim már olyan mértékűvé válnak, hogy teljesen megnehezítik a mindennapi életemet, ami már igazából megtörtént, akkor antidepresszánsokat javasoltak. Ami a legmókásabb volt, hogyha lehet, akkor rendszeresen sportoljak, és közöltem velük, hogy rendben, de én sportterapeuta vagyok, és edző, és rendszeresen sportolok. Valószínűleg, hogyha ez segítene, akkor most nem lennék itt. Oké. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy neked mit mondott az orvosod? Mit tehetsz azért, hogy jobban legyél? Használt ez neked? Miben segített?